mai videóban nemet mondunk a mikrotranszakciókra, nemet mondunk a reklámokra, és nemet mondunk az időrabló, időzítő, indítós gameplayre, meg persze nemet mondunk a kamu játékmenetet bemutató hirdetésekre. Oké, igen, ez lehetetlennek tűnik, és ha ismerjük a mobiljáték piacot, akkor tudhatjuk, hogy amúgy nagyrészt tényleg nem csak lehetetlennek hangzik, hanem az is ezeket mind 100%-ig elkerülni. De ígérem, hogy most a sok kamu és gáz mobiljáték után a mai videóban az Unibet támogatásával végre tényleg jó mobiljátékokat fogok nektek összeszedni, amikben a lehető legkevesebb kompromisszum van az előbb felsorolt idegesítő tényezők közül. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Kezdjük is azzal, hogy van egy rakás olyan játék, amiket szeretünk más platformokon, és szimplán teljes valójukban itt vannak az okostelefonokon is. Ha szereted a LoL-t, ott a Bydrift, persze a TFT-nek is van egy mobil kliense, ezek abszolút át tudják adni a két játék casual élményét, de azért fontos kitétel, hogy nyilván egy e-sport címet nem fogsz tudni e-sport szinten is játszani egy érintőképernyőn. Személy szerint, ahogy kipróbálgattam, játszottam pár meccset velük, nem láttam hatalmas különbséget a PC-s játékmenethez képest. Nyilván le van egyszerűsítve sok szempontból a játék és az irányítás a telefonra, és abból, amit láttam, már egy középszintű gameplaynél is szembeötlőek lehetnek ezek a hiányosságok vagy nehézségek. Ugyanezt lehet szerintem elmondani a COD Mobilról, a PUBG Mobile-ról, vagy a Fortnite telefonos verziójáról. De ez utóbbihoz még egy plusz nehezítés, hogy ugye az Epic Games mindenféle pereskedései miatt egy kicsit nehezebb telepíteni telefonokra. Az Apex Legends Mobile viszont nagyon kimondottan nem tartozik a jó mobiljátékok közé, úgyhogy ezt kerüljétek messziről. Na de nem ez a lényeg, hogy milyen jó mobil portok vannak, hanem hogy jó mobiljátékokat keressünk. Kezdjük is egy igazi telefonos mobával, a Pokémon Unite-tal. A játék már 2021 óta elérhető nem csak Androidra és iOS-re, hanem amúgy Switchre is, és gyakorlatilag egy tök pofás kis Pokémon alapú moba. Attól a Timi Studio Grouptól érkezik, akik annak 2019-ben a COD Mobile-t is fejlesztették, szóval nem kell a minőség miatt aggódni. Emlékszem, ezt még a kezdeti időkben kipróbáltam, pont akkoriban született meg az első gyerekem, és amikor egyfolytában csak rajtad hajlandó aludni és fel van fordulva az életed, eszedbe se jut a gépet vagy konzolt bekapcsolni játékra. A Pokémon Unite pedig pont olyan kis rövid falatnyi gameplayt adott, amire akkor szükségem volt. Nagyon szimpla kis MOBA szabályok. A meccs elején nyilván nem hősök, hanem meglévő Pokémonok közül választasz, és annak legalacsonyabb evolúciójáról indulsz. A pályán nincsenek minionok, hanem vad Pokémonok vannak lerakva bizonyos helyeken, őket megölve kaphat XP-t a Pokémonod és fejlődhet tovább, valamint ezáltal gyűjthetsz pokélabdákat is. Az ellenfélnek nem tornyai vannak, hanem ilyen goal zónái, amiket megfelelő mennyiségű pokélabdát bedobálva elfoglalhatsz. Amikor az összes zónát elfoglaltad, az utolsóba dobálhatod a labdákat, hogy növeld még a csapat pontszámát, a végén pedig az a csapat győz, aki több pokélabdát dobált be. Közben persze PvP fightok is vannak, és bizonyos időközönként megjelennek nagy bosszok is a pályán, akik nagy mennyiségű labdát dobnak, de persze több csapattagra van szükség, hogy le tud őket győzni. Nagyon kis szimpla, rövid játékmenet, de van benne lehetőség a bonyolódásra. De ha nem akarsz más játékosokkal, meg matchmakinggel bajlódni, csak egyedül játszani egy végtelenül játszható játékot, akkor a Shattered Pixel Dungeon tökéletes lesz neked. Egy baromi régi Android játékról van szó, emlékszem, hogy a legelső okostelefonomon is játszottam bele, és azóta csak bővítve lett a játék, de alapjaiban változatlan. A lehető legklasszikusabb értelemben vett roguelike Dungeon Explorer játék. Kiválasztasz egy karaktert, és alá merülsz a kazamatákba. Odalent találkozom mindenféle lényekkel, kincseket szerzel, és szép lassan egyre erősebb leszel. Minden szinten találsz egy lefele vezető lépcsőt, és egyre mélyebbre merülhetsz a föld alá, egyre nagyobb kihívásokkal találkozhatsz. Nyilván a halál permanens, tehát ha elveszted a karakteret, kezded előről, ettől roguelike. Attól is roguelike, hogy a pálya maga minden alkalommal teljesen más, sőt a különböző főzetek és tekercsek, amiket találsz, mindig randomizáltak, szóval újra fel kell fedezned, melyik mit csinál. Körökre osztott, legalábbis annyiban, hogy minden ellenfél csak akkor tud mozogni, mikor te is, ez ad némi stratégiát a harcokhoz. Iszonyú szórakoztató játék, pont tökéletes arra, hogy tömegközlekedésen, a WC-n vagy valakire várakozva elüss vele tetszőleges hosszúságú időt. Ha a stratégia az, ami hiányzik neked a mobil játékokból, akkor a Polytopia lesz a legjobb választás. Gyakorlatilag egy Civilization klón, körökre osztva. Egy cuki kis pixel világban kell felépítened a birodalmadat, városokat alapítani, azokat fejleszteni a mindenféle világbeli erőforrások kihasználásával, közben meg egységeket fejlesztesz, találkozol más civilizációkkal, és velük is megküzdhetsz. Van benne persze tech tree is, diplomácia lehetőségek, tényleg egy egész kis fullos civ élmény, csak az egész a telefonodon és sokkal pörgősebb játékmenetben. Tényleg tök hosszú csatákat le lehet nyomni botok ellen, de persze van multiplayer része is, ahol random játékosok vagy akár barátok ellen is játszhatsz.
De oké, mi van, hogyha te inkább egy MMORPG-be akarsz belemerülni a telefonodon? Igen, erre is van megoldás, ráadásul egy olyan cross-platform játékkal, ahol utána minden tovább tudsz folytatni PC-n is, gyakorlatilag az asztali játékmenetet viheted magaddal egy az egyben tovább a telefonodon. Igen, az Old School RuneScape-ről van szó, és ne engedd, hogy a mélyedben lakó snob visszafogjon, hogy ez a játék hogy néz ki, nem is élvezhető. Részben ez az ára a telefonos gameplaynek, részben pedig egyáltalán nem lehet ezt a játékot a külseje alapján megítélni. A RuneScape mint olyan egy totál kiforrott MMORPG már 2004 óta, rengeteg változással, aztán 2013-ban játékosok egy hangos csoportja kérte a fejlesztőt, hogy állítsák vissza az előző verziót. Azóta két ágon haladt tovább a játék, és nyilvánvalóan ez az Old School a népszerűbb. Őrzi a 2007-es állapotát a játéknak, de ne zavarja meg, a komplex mechanikák és hatalmas világ simán működik ma is, és kifejezetten nagy játékos bázisa van, felveszi a versenyt más MMORPG-kkel. Nyilván abból a szempontból kicsit kevéssé illik erre a listára, hogy igyekeztem főleg ingyenes játékokat gyűjteni. Ehhez képest bár az Old School RuneScape-nek valóban van free-to-play verziója, a játék teljes egészét 11 eurós havidíjat cserébe kaphatod meg. Ettől függetlenül, ha valaki tényleg nagyon sok órát akar belepakolni egy telefonos játékba, akkor bátran merem ajánlani az Old School RuneScape-et. És hogyha kicsit egy másik végletére vagy kíváncsi, egy nem teljesen MMORPG, de legalább PC mobil cross-platform játéknak, akkor a Genshin Impact lesz a te játékod, de ez megint csak egy olyan cím ezen a listán, amit valószínűleg a többségetek már azért ismer. A Genshin Impact gyakorlatilag egy akció kalandjáték, egy hatalmas világot fedezhetsz fel, mindenféle karakterbőrébe bújva. Van egy irgalmatlanul nagy és hosszú és folyamatosan bővülő sztori is, de önmagában a felfedezés és a gameplay annyira fun, hogy már csak ezért is megéri. Nyilván ami hozzátartozik, hogy egy gacha játékról van szó, szóval a karakterek szerzése eléggé ilyen lootbox-szerű. Nyilván, ha nem akarsz, egy fillért sem kell költeni rá, és így is szerezhetsz lehetőségeket, hogy karaktereket unlockolj, de nyilván az egész játék folyamatosan nyom afelé, hogy költs rá valamennyit. Én személy szerint ezzel is elég sokat játszottam, anélkül, hogy valaha költöttem volna rá, és így is elég sok karaktert megszereztem, szóval tanúsíthatom, hogy pusztán gameplay-el is tényleg sok mindent fel lehet oldani, de azért tudom, hogy vannak akiknek a szeme már akkor is tikkel, ha kapja a lehetőséget, hogy fizessen a játékért. Minden esetre, ha úgy vagy vele, hogy nem szereted az animéket, és sokat hallottál a játékról, és eddig távol tartott az anime utálatod, akkor is ajánlom neked, mert tényleg, mint játék, alapvetően nagyon szépen van megcsinálva. Nyilvánvaló az inspiráció a Breath of the Wild-ról, és tényleg annak a játéknak a gameplay elemeit nagyon szépen átültették, és lemásolták, de jól. Az hatalmas bónusz, hogy egy ilyen játék elfut egy telefonon is, bár kétségkívül azért kell hozzá teljesítmény, hogy szépen és hosszan tud játszani. És igen, egy ősrégi klasszikus, a Flash játék gyűjtő oldalként ismert miniklip egyik játékát is muszáj vagyok megemlíteni, mert nem lennék tisztességes a saját mobiljátékos múltamhoz, ha nem beszélnék róla. A világ legegyszerűbb biliárdos játékáról van szó. Mindenféle szabályrendszerű asztaloknál játszhatsz valós ellenfelek ellen. Ahogy egyre több pénzt szerzel, egyre nagyobb alaptétű asztalokhoz mehetsz oda, ahol egyre komplexebbek a szabályok, de persze ezzel a jutalom is növekszik. Maga a gameplayhez nem is kell lenni a sokkal többet hozzátenni, viszont azt érdemes megjegyezni, hogy megint csak azért próbálnak pénzt keresni a játékon. Nyilván ingyenes játékról van szó, és megint csak soha egy fillért sem kell ráköltened, ha te szimplán csak biliárdozni akarsz. Viszont a játék szinte lépten nyomon mindenütt ajánlatja, hogy amúgy mire lehetne még költeni, és reklámozza a saját mikrotranszakciós lehetőségeit. Viszont ezért cserébe másféle reklámokat nem kell megnézned, ami az én könyvemben a jobb verzió. Mi van, Dani? Az előző videódban lehúztad a Pokémon, tehát most két Pokémon játékot is felraksz a listára? Ha? Nos, igen, amikor nem a Game Freak csinál Pokémon játékokat, akkor amúgy egész jó ötletei vannak a Pokémon Company vezetőségének, és ezt lehetetlen eltagadni. Azt a múltkor is mondtam, hogy a 2016-os Pokémon Go volt az egyik legjobb ötletük a márkával, és bizony ez a játék még mindig tök jó. Sajnos azt azért hozzá kell tennem, hogy soha többet nem lesz újra 2016. Szóval azt az élményt, hogy milyen volt Pokémon Go-zni a megjelenés nyarán, most már soha nem élheted át, ha akkor nem voltál ott, de ettől függetlenül összefogni a haverokkal még mindig tök jót lehet játszani. Ezt a játékot kifejezetten inkább azoknak ajánlom, akik sokszor sokféle helyen járnak gyalog, és mondjuk a rendszeres utazásaik is gyalog vannak. Én is emlékszem, akkor raktam fel újra 2016 után, amikor egy időben Boldizsárral sétálva tudtunk az irodába járni. A játék eredeti megjelenése óta még mindig fejleszgetve van, adják hozzá az új Pokémonokat, és maga a játékmenetet is egészítik ki, de nagyrészt változatlan. Járkálsz a világban, a valós városod térképén, és az időközben felbukkanó Pokémonokat elfogod. A random értékű Pokémonok közül megpróbálod kifogni a lehető legjobbat, azokat felfejlesztheted, aztán elfoglalhatsz különböző pontokat a világban, meg harcolhatsz mások ellen. Még mindig nagyon sokan játsszák, ez azért alapfeltétele, hogy jól működjön, és tény, hogy kicsit nehezebb most beugrani, de mindenképpen egy jó mobiljáték, amit csak ajánlani tudok. És igen, nézzük a telefonos kártyajátékok egyik új nagy versenyzőjét, ami megint csak lehagyhatatlan egy ilyen listáról, a Marvel Snap-et. A szokásos gyűjtögetős kártyajátékmenet, de nyilván egy kicsit más szabályrendszerrel, mint a Magicre meg Hearthstone-ra hajazó idézős kártyajátékok.
Minden meccsben 3 területért folyik a harc, te rakosgatod le a kártyákat, és a meccs végén, akinek több területen van több pontja, az nyer. Nyilván rengeteg stratégia van ebben a játékmenetben, és persze nem csak a játék közben lehet taktikázni, hanem ugye ahogy ezekben a kártyás játékokban megszokott már a pakli építése során is. Igen, a Marvel Snap azért nem annyira mikrotranszakciótól mentes játék megint csak, viszont legalább itt is kevés a reklám, és azért elég taktikázós, de rövid gameplay. És igen, a videó vége felé pedig tényleg jönnek az igazán fullos játékok, amik nem csak hogy jó játékok, de még ingyenesek is, mikrotranszakciótól mentesek, és még reklámot sem kell nézni. Ezt a titulust pedig tényleg a videó egyik a legjobb játékjaként mindenképpen a Vampire Survivors kapja meg. Igen, ismerős lehet a játék, hiszen PC-n elég nagyot ment megjelenésekor. Egy nagyon egyszerű, full retro grafikájú játék, de iszonyú nagy mechanikai mélységgel. Gyakorlatilag egy bullet hell auto shooter roguelike, de bontsuk ki ezt, mert tudom, hogy nem mindenki ismeri ezeket a játékfejlesztős szakszavakat. Tehát bullet hell, vagyis egyfolytában menekülnöd kell az ellenfelek elől, bár itt talán a monster hell lenne a helyes kifejezés, hiszen nem lövedékek, hanem maguk az ellenfelek azok, amik betöltik a képernyőt, és neked így navigálni kell köztük. Auto shooter, vagyis te csak a karakter mozgását irányítod, a különböző fegyverek lövését nem, és roguelike, tehát a halál egyszerű és végleges, nulláról indulsz, ha meghalsz. Ahogy ölöd a szörnyeket, azok kis XP kövecskéket dobnak, amikkel tudsz szintet lépni, és minden szintlépéskor vagy választhatsz új fegyvereket, vagy fejlesztheted a meglévőket. A szörnyek egyre nehezebbek lesznek, jönnek bosszok, akik nagyobb jutalmat adó kincseket adnak, persze egy kör során szerzel aranyat is, amit a körök között el tudsz költeni mindenféle fejlesztésekre, hogy a következő menetben már jobb esélyekkel indulhass. Aztán még nem is beszéltünk arról, hogy különböző kihívások teljesítésével unlockolhatsz új karaktereket, új fegyvereket, új pályákat, szóval mondom, a mélysége a játéknak iszonyú nagy, ahhoz képest, hogy egy-egy kör 30 perc max, rengeteg időt bele lehet rakni, de közben meg bármikor leteszed és félbehagyod. Nyilván a játék azért ingyenes és reklámmentes és mikrotranszakciómentes, mert amikor a Vampire Survivors népszerű lett a PC-n, rengeteg mobil klón készült belőle, amik bizony hozták magukkal a mobiljátékpiac minden idegesítő tulajdonságát, a fejlesztők pedig azt látták, hogy az emberek, akik Vampire Survivors-t akarnak játszani, muszáj, hogy ezek közül a szarok közül válasszanak. Úgyhogy eldöntötték, inkább átírják ők a játékokat a mobil platformra, ingyenesé teszik mindenki számára, és tessék játszhatod a telefonodon is. És bizony minden, ami miatt a Vampire Survivors zseniális volt előttem, az megvan itt is. És ahogy mondtam, igyekeztem ebbe a videóba főleg olyan játékokat összegyűjteni, amik ingyenesek. Mobilon tényleg olyan kis apró játékok a legjobbak, amiket csak úgy gyorsan letöltesz, felraksz és szórakozol velük egy kicsit, és aztán azzal játszol sokáig, hogyha jó. Viszont tagadhatatlan, hogyha hajlandó vagy már picit fizetni a játékokért, akkor szinte azonnal eltűnnek ezek a mikrotranszakciós, reklámos hülyeségek. Ehhez viszont ajánlani akarok nektek valamit, a Google Play Pass-t és az Apple Arcade-et. Ezek a két fő platform Game Pass szolgáltatásai. Havi $5 elképesztően sok igényes mobiljátékkal játszhatsz, ráadásul családi szinten vagy barátokkal is megosztható. Tényleg szinte elenyésző összeg, és nem kell egyesével minden játékért fizetni, ami tetszik, hanem kipróbálhatsz nagyon sokat. És bizony ebben a szolgáltatásban már olyan zseniális játékok is benn vannak, mint a szintén PC-ről portolt Slay the Spire, vannak játékok, ahol mondjuk a reklámokat kapcsolod ki vele, mint például a Kingdom Rush, Tower Defense sorozat játékaiban, de tényleg nagyon hosszú a lista. Stardew Valley, Terraria, Monument Valley mindkét része, fent van a Titan Quest, Dead Cells. Szóval a videóban felsorolt játékok kipróbálása nem kerül semmibe, és nagyon ajánlom. A Play Passon amúgy ugyanígy van egy 30 napos próba lehetőség, szóval annak kipróbálása sem kerül semmibe. Úgyhogy ha akarsz egy esélyt adni a jó mobil játékoknak, akkor ezekkel ezt mindenképp megteheted, és ajánlom is. Ti mennyit szoktatok mobilon játszani? Ha esetleg nem szoktatok, mi az, ami ezek után a videó után kipróbálnátok? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ez linket találtok a leírásban. Azért is érdemes ide csatlakozni, mert akkor nem maradtok le az új videók megjelenéséről és a streamek indulásáról sem. Mint mindig sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek és feliratkoztok, meg követtek mindenfelé, TikTokon, Instán, Threads-en, stb. Addig is találkozunk legközelebb is. A csatorna támogatója az Ulibet.